szeretettel köszöntenék ismételten újra mindenkit. A mai alkalommal arról beszélnék, azt mondanám el, hogy egy ilyen autónál, ami nem egy Mercedes jelent, hanem egy olyan autónál, aminek a valamennyi féke tárcsafékes, vagyis a hátsó fékei tárcsafékesek, miként lehet utána állítani a rögzítőféknek. Szóval ennél az autónál azt tette indokoltá magát az állítást, hogy műszakira készült az autó, viszonylag kopott volt, és hát már nem fogott úgy, mint korábban. Ugye ennél az autónál, ugye a Mercedesnek ez egy ilyen különlegessége, hogy a rögzítőfék az nem karos működtetésű, hanem egy pedált kell belépni, benyomni lábbal, és akkor azzal lehet működtetni a rögzítőféket, illetve hát itt van ez a kar, ami pedig oldja ezt. Ugye felépítésében ezek a fajta rögzítőfékek úgy néznek ki, hogy van ugye hátul is a tárcsafék, és annak a belsejében, a dob részében van két pofa, amit ugyanúgy, mint dobfékes autó esetében ugye a Bowdennek a működtetésével, a rögzítőfék működtetésével neki nyomunk a dob falának, és ezáltal rögzíti azt, csak ugye ilyen esetben lényegesen kisebbek ezek a pofák, illetve ugye ami még különbség a dobfékes autókhoz képest az, hogy nincsen automatika, ami utána állítana a kopásnak, ezért van szükség arra, hogy utána állítson. Ugye ezeket a pofákat Bowdennel, tehát egy Bowden meghúzásával, egy ilyen mechanikus szerkezet az, ami szétnyomja neki a dobnak a belsejének. Ez most vagy kézzel működtet, vagy egy elektromos motor működteti, ugye egy gomb megnyomásával autója válogatja ezt. Szóval maga a beállítás az nem ördöngősség, tehát le kell vennünk a kereket. Ezt a részét én nem vettem föl, mert szerintem legalábbis ez egy alapvető dolog, hogy egy autó használónak tudnia kell levenni egy kereket, illetve feltenni azt. Már nyilván nem erőbe gondolom, mert elviszi az ember egy olyan szerelőhöz, ott meghúzzák, tehát lecserélik a kereket, meghúzzák légkulccsal, mert nem tartják be magát a technológiát. Azt igen nehéz lelazítani mondjuk egy gyengébb fizikumú nőnek. De most itt nem arról van szó, tehát a metodikáját én úgy gondolom, hogy minden sofőrnek kellene ismerni, mivel függetlenül a kortól, nemtől, aki kocsiba ül, bárki találkozhat egy defekttel, és ha van pótkerék, akkor azt tudni kellene kicserélni, mert nem biztos, hogy azonnal tud jönni a segítség, vagy egyáltalán jön a segítség. Hát az, hogy most megállnak-e mellettünk, az egyrésztről az sem biztos, hogy segíteni fognak meg, hogy aki segít, vagy megáll úgymond segítség címén, az egyáltalán jót akar nekünk, vagy éppen kihasználja a helyzetünket. Szóval ugye kerék lejön, és ugye hát ennél az autónál 5 furat van az agyon, a másik autóknál meg 4, ez a kocsia válogatja, ugye hány csavarral fogadják fel a kereket, és ezeken a furatokon, de van ahol van erre dedikált furat is, benézve a dob belsejébe, tehát nem kell a tárcsát levenni. Lehet látni egy olyan tekerő berendezést, ami ilyen karmos, tehát leginkább arra hasonlít, tehát ránézésre jól megállapítható, hogy abba például egy lapos fejű csavarhúzót bele lehet akasztani. Na most ennek a tekerésével lehet szabályozni azt az alap szintet, hogy mennyire legyenek közel a rögzítőféknek a pofái a dobhoz, a dob belsejéhez. Ezt úgy tudjuk megnézni, hogy melyik irányba kell tekernünk. Hát egyrészt lehet úgymond tapasztalati úton, tehát elkezdjük tekergetni, ha egy idő után megszorul, vagy nem lehet tovább tekerni, viszont üres állásban, tehát nem sebességben hagyva az autót, könnyedén forog a
kerekünk, akkor az azt jelenti, hogy rossz irányba tekertük, tehát lazítottunk rajta. Ha pedig megfeszül és nem mozog a kerék, azt jelenti, hogy sikeresen nekifeszítettük a pofákat a dobnak. Na most ebből az állásból kell egy nagyon picit visszább tekerni, úgy, hogy viszonylag azért könnyen tudjon futni a kerék, tehát nem csak egy nagyon kicsit, hogy tehát ne legyen nehéz tekerni magát a kereket. Ezt egyébként úgy érdemes ellenőrizni, hogy visszább tekerünk, föltesszük egy csavarral vissza a kereket, és megforgatjuk, hogy mennyire fog. Hát ugye csalós abból a szempontból a dolog, hogy ugye közben valamennyire fogják tehát a tárcsát, a féktárcsát fogják a fékbetétek. Szóval ha van rá lehetőség, egy picit szét kell feszíteni a féknyerget, de nem kell nagyon, csak egy picit, hogy könnyebben tudjon járni a tárcsa, de persze attól is szorulhat a tárcsának, már van valamekkora vetemedése, az is okozhatja azt, hogy a kör egy bizonyos szakaszán, tehát a körbefordulás bizonyos szakaszán ott megfékezi a kereket, de egyébként észre lehet venni, hogy mi az az állapot, amikor fogja a rögzítőféknek a pofája, és mi az, amikor nem. Ha egy nagyon picit fogja, az egyébként jó, vagy az már egy jó állapot lehet, onnantól kezdve majd bekopik a pofa használat közben. Azért jobb az, ha egyébként nem surlódik felesleges, tehát nem nyomja üres járatban, vagy tehát nem feszített állapotban van alapesetben vannak ezek a pofák, mert kevesebb hő képződik, hát nyilvánvalóan ahogy surlódik, nyilván előbb-utóbb bekopna a pofa, viszont a surlódás miatt hő képződik, tehát jobban melegedne ott a kerékagy, ezáltal pedig tehát a keréknek a környezete, ezáltal pedig a kerékcsapágy is egy idő után több hőt kapna. Tehát így érdemes, hogy eltekerni egészen először a végpontig, amikor már nem tudjuk kézzel elfordítani, majd onnan visszatekerve egy olyan állapotra, amikor könnyen érezhető, hogy forog a kerék, tehát nem fogja a pofa. És ezt mind a két oldalon meg kell csinálni. Egyébként ennek a karmos csavarnak hogy milyen irányba tekerjük, úgy tudjuk még megnézni, hogy ha belátunk a furaton keresztül, akkor lehet látni, hogy merre emelkedik annak a csavarnak a menete, ami rajta van ez a tekerő, és abba az irányba, amelyikbe csökken, abba az irányba húzzuk, vagy tekerjük magát azt a csavart, és így fogja szétfeszíteni a pofákat. Tehát ugyanezt a metódust végrehajtjuk a másik oldalon is, és lényegében készen is vagyunk a kézifék beállítással. Ezt követően ki lehet próbálni, hogy működik-e, tehát üres járatban kéziféket behúzzuk, vagy a rögzítőféket behúzzuk, mert ezt követően sebességbe rakjuk, és megpróbálunk vele elindulni. Óvatosan nyilvánvalóan, tehát ez nem azt jelenti, hogy tehát szét kell kapartatni, vagy hátsó kerekes autónál fordulaton kell tartani, hogy egyáltalán elindulhatunk. Megnézzük, hogy a motor az egyébként az alapjárati erejéből arrébb vinni az autót, vagy ami még egyszerűbb, tehát egy lejtőre fölgurulunk, ha van valahol mondjuk olyan a kocsibe járunk, ilyesmit, tehát üresbe rakjuk, vagy behúzzuk a kéziféket, üresbe rakjuk, behúzzuk a kéziféket, felengedjük a féket, a rendes üzemi féket, és megnézzük, hogy mozog-e az autó. Ha nem, akkor működik a rögzítőfék, illetve azt, hogy tehát éreznünk kell azt, hogy a rögzítőféknek az útja, amikor működtetjük, akár a kar, akár a pedál. Nyilván az elektromos működtetésű esetében ez nem fog működni, de hogy sokkal föntebb fog, vagyis hát rövidebb úton elkezd fogni, nem kell annyira elmozdítani a kart, mint korábban, akkor jó biztonsággal kijelenthetjük, hogy közelebb állítottuk a korábbi állapothoz képest.
És hát lényegében ennyi lenne ez a beállítás. Én úgy gondolom, hogy hasznos lehet annak, aki szintén műszaki vizsgára készül, mert ezt ugye figyelik a műszaki vizsgán. Nem egy ördöngőség, tehát egyáltalán nem az. Egy nagyon pici műszaki affinitással ez kivitelezhető otthon. Emiatt sem kell szerelőhöz vinni az autót legalább. Arra megvannak a komolyabb problémák, hogy azzal látogassuk őket. És hát, ha bárkinek valamilyen tippje ezzel kapcsolatosan, amit én kihagytam volna, még lenne ehhez a témához, nyugodtan tegye közzé. Ha tetszett, akkor kérlek benneteket, hogy támogassatok egy lájkkal, ha nem, azt is nyugodtan tegyétek meg. És hát legközelebb találkozunk, mindenkinek köszönöm a megtisztelő figyelmét, szép hétvégét kívánok, sziasztok!